Mindenkinek van egy ilyen szokása, hogy szereti kezdeni valahol ugye a Kályhánál, tehát én is szeretném a Kályhánál kezdeni. Gyakorlatilag ilyen környezetvédelmel kezdtem foglalkozni még a Marx Károly Közgazdaságtudományi Egyetemen, ami ugye elég szörnyen hangzik manapság, de hát azóta is ott vagyok, ugye csak most Corvinusnak hívják. És tulajdonképpen, aki környezetvédelmel foglalkozott annak idején, az ugye ilyen műveken szocializálódott, mint a Néma tavasz, ugye Rachel Carson, vagy Magyarországon a Jócsiknak az öngyilkos civilizáció, tehát nagyon el voltunk keseredve. És aztán egyszer szerencsém volt, és találkoztam David Pearce-el, aki eljött ugye a tanszékre egy ilyen, hát megittünk egy üveg bort, és ugye előveszettük neki, hogy itt a egerek a szociális társadalmi laboratóriumban, ugye ezek voltunk mi, mert mindenki jött és nézte, hogy a átmenet az hogyan valósul meg. Hát mondom, az a baj, hogy én egér vagyok, ahol ti megfigyelők, és az egér valahogy másképp érzi magát a laboratóriumban, mint azok, akik megfigyelik. És hát elmondta nekem, hogy nem csak nekem, néhány PhD hallgatónak, úgy látszik, ott 94-ben mondta el, hogy hát a gazdaság lehetne másmilyen is, meg lehetne szervezni másképp is a gazdaságot. És hát nem csoda, hogy ugye három pontban foglalta össze, itt fönt, amit mindenki lát, ezt manapság ugye körkörös gazdaságnak hívják, ez a mai beceneve, de hát mindenki látja ott a köröket, ugye, tehát a David elmondta, hogy gyakorlatilag ugye nem lehet lineáris a gazdaság, olyannak kell lenni, mint a természetnek, körkörösnek kellene lennie. A másik ez a szétválás, ugye, hogy elvileg a gazdasági növekedés meg a környezet terhelés szétválasztható, ha belerakunk egy éket. És ez az ék, ez lehet egy gazdasági szabályozás, például ökoadóztatás, megadóztatjuk a természeti erőforrásokat, megadóztatjuk a fogyasztást, és olcsóbbá tesszük a munkaerőt, mert azt meg jó lenne, hogyha hasznosítani lehetne. De lehetnek társadalmi mozgalmak is, akik ugye azért harcolnak, hogy jobb legyen a környezetünk, hogy az állam rákényszerüljön, ugye, hogy ezt a bizonyos funkcióját, ami arról szól, hogy a közjót szolgálja, ezt teljesíteni tudja. És ugye a harmadik görbe, ott lent az ugye nyilván alig látszik, de azért látszik, hogy át kellene alakítani az úgynevezett készletgazdaságot, ugye szolgáltatás vagy flow gazdasággá. És ez nem azt jelenti, hogy most mindenki tanár lesz, meg masszőr, meg fodrász, hanem azt jelenti, hogy nem az áru testeket akarjuk birtokolni, hanem az általuk nyújtott szolgáltatásokat. Az emberek általában nem egy fúrógépre van szüksége, hanem egy lukra a falon, amire föl lehet akasztani, be lehet rakni egy szeget, és föl lehet akasztani rá egy képet, vagy valami hasonlót. Nem az autóra van szüksége, hanem arra, hogy eljussak A-ból B-be. Tehát ez a szolgáltatásgazdaság. Na, szóval kérem szépen, tartott neki ez kb. 20 percig, ugye elfogyott egy üveg vörösbor, és nagyon jó barátságban éltünk, amíg sajnos a David meghalt. Én azóta optimista vagyok, és ugye próbálok néha hozzátenni valamit ehhez a történethez. Mondták, hogy ne arra mutogassak, hanem arra is, akkor lehet, hogy menni fog, de arra sem akar. Nem hallgatnak rám ezek a gépek. De ugye összefoglaltam nagyjából, ugye, amit szeretnék üzenni, ha üzenhetek egyáltalán valamit egy ilyen előadásba. Ugye az egyik ez a bizonyos Schumpeter, akinek ugye azt mondta, hogy romboló vagy kreatív innovációra van szükség, vagyis el kell pusztítani valami régit, ami útjában áll a fejlődésnek, ahhoz, hogy teret lehessen nyitni a fejlődésnek. Ez egy fájdalmas dolog, de ha nem vagyunk rá képesek, akkor nagy valószínűséggel nem tudunk fölépíteni valami újat. Erre az emberek általában ugye nem vevők, hiszen minden szervezet ugye próbál küzdeni a fennmaradásáért, és nem akarja, hogy változtassanak rajt. Hajlandóak vagyunk elfogadni kis változtatásokat, marginális fejlesztéseket, de nem akarjuk egyébként, hogy a régit teljesen ugye meghaladják, és azt mondják, hogy az nem működik. Tehát jelen pillanatban majd még mutatok ilyen ábrákat, az ember azt gondolja, hogy hát jó, hogy nem járunk dízelautóval, mert az állítólag ugye aeroszol szennyezést okoz, helyette villanyautóval járunk, bár mindenki tudja, akinek egy csöppesze van,
ugye, hogy olyan városok, mint amilyenek vannak már a világon néhányan, ahol 10-20 millió ember él egy városban, ott lehetetlen személyautóval közlekedni, teljesen mindegy, hogy milyen személyautót fogunk csinálni, drónnal se lehet közlekedni, tehát valami mást kell kitalálni, tuti fix, hogy nem elég, hogy javítgatjuk a károsanyag kibocsátásokat, a helyfoglalást, a törésteszteket, biztos, hogy nem elég. A másik, egy nagyon érdekes dolog, ugye a Kennedy mondta azt, hogy hát tulajdonképpen ugye neki olyan emberek kellenek, akik a hordaszállás programot meg tudják valósítani, és a hordaszálláshoz nem marginális javítgatásokra van szükség, hanem valami radikális változásokra, nagyságrendi javításokra van szükség. Nagyságrendileg kell kisebbé tenni mondjuk azokat a műszereket, amelyeket ugye fel akarnak vinni a Holdra, nagyságrenddel kell hatékonyabbá tenni ugye azt a szállítási kapacitást, amit ugye ki akarnak építeni, és ezt hívta ő ugye Moonshot innovációnak, ugye Kennedy 62-ben mondta a beszédet, és azt mondta, nem azért csináljuk, mert ugye ez könnyű, hanem azért csináljuk, mert ez nehéz, és hogyha valami nehezet képesek vagyunk ugye végrehajtani, akkor tulajdonképpen van esélyünk arra, hogy megváltoztassuk a jövőt. És szeretnék egy ilyen harmadik dolgot is idehozni, hogy mindig kell egy vízió. Tehát az, hogy itt a professzor urat most már annyit dicsérték, ugye, hogy én nekem nem kenyerem, hogy tovább ragozom, szidom esetleg, ha kell, de ténykérdés egyébként, hogy kell valaki, akinek van víziója, ugye, és ez a vezető, tehát egy polgármester, egy politikus, akárki, van egy vízió, és a víziót életre kell tudni kelteni, és aztán vannak a menedzserek, akik megcsinálják. A menedzser egy furcsa állatfajta, én egy közgazdasági egyetemen ugye, töltöttem az életemet, azon is ugye, a üzleti képzésbe, voltam dékán, meg mindenféle, néha szégyellem. Azért én voltam, mert a többiek tanácsadó munkából, meg nem tudom, mivel jól megéltek, én meg akkor is ilyen... Azt hittem, hogy vannak vízióim. A lényeg, hogy a menedzser bármit megcsinál. Az a baj a mérnök is. Tehát ha megadom neki a feladatot, akkor megcsinálja. Mondok egy példát. Valamikor kémikusnak készültem, és sokáig foglalkoztam műanyagokkal. Le kell bomlani a műanyagot, mert nem szeretjük látni az utcán. Kitaláltuk ugye a kétfajta műanyagot is. Az egyiket oxidatív úton lebomló műanyag, azt most be kell tiltani, mert amikor lebomlik, akkor méreg lesz belőle. Akik kitalálták, tudták egyébként, hogy ez a történet, ez egy zsákutca, nem kicsi. Ugye most arról beszélünk, hogy ugye biológiai lebomló műanyagok, erről is tudjuk egyébként, hogy persze ez is egy zsákutca, mert az a komposzt, ami műanyagból készül, az nem komposzt, az valami egészen más. Vigyázni kell tehát ugye arra, hogy ki az, akinek víziója van, és ki az, aki csak menedzser. Ezek nem rossz emberek, de akinek a víziója van, az felel azért, hogy mi történjek. És ha azt találom ki, azt mondom, azt közvetítem a tudománynak, hogy legyenek lebomló műanyagok, akkor hülyeségek ugye, tömege tud belőle ugye, létrejönni. Majd mindenki beszámítja, hogy lassabban haladok, mint haladtam volna, hogy különben, mert a gép nem akarja elfogadni az utasításaimat. Gyakorlatilag ugye az a baj, hogy az emberek struktúrált problémákkal tudnak foglalkozni, erre szakembereket lehet képezni. A problémák zöme a struktúrálatlan. Meg se tudjuk mondani, hogy mi a probléma. Gondolom az András klímaváltozásról fog beszélni a rektor úr, meg a fenntartható fejlődésről beszélünk, nem tudjuk megmondani, hogy mit jelent az éhezés felszámolásáról beszélünk, mit jelent az, hogy az éhezést fel kell számolni. Egyesek azt mondják, hogy vigyünk oda valami élelmiszercsomókat, mások mondják, hogy tanítsuk meg őket, ugye hogyan kell azt előállítani, a harmadik azt mondja, hogy tanítsuk meg őket írni, olvasni, mert akkor találnak egy állást is, akkor megszűnik az éhezés. Gyakorlatilag a baj az, hogy a problémák zöme, társadalmi problémák zöme struktúrálatlan probléma, és nem tudunk rá szakembert képezni, és innentől kezdve egyébként nincs egyetértés abban, hogy mi lenne a jó megoldás. Ugye rombolni kellene, radikális innovációkra van szükség, olyan területeken, ahol azt se tudjuk megmondani, hogy mi a probléma. És ez ugye a tudomány számára ugye világos feladatokat adhatna. Na most, ha nézzük ugye az alkotó rombolást,
világosan látszik, hogy az innovációs ciklusok rövidülnek. Tehát ha végignézzük, ugye 50 évvel kezdünk, és itt a vége felé ugye már sokkal rövidebb időszakok vannak, ugye 25 évek vannak, hogy valami, ami korábban, na én nekem elment, meg nekik is elment, hát a technika az mindig támogat, de nem baj, mert akkor nem látszik, hála Isten, hogy hány szlájdom lett volna még, megjött. Hány szlájdom lett volna még, ugye nagyon gyakran azt gondoljuk, ugye, hogy erre a dologra, a kreativitásra is képezni lehet, de nem lehet egyébként. Ha megnézzük, ugye a Edison, tudjuk, hogy ugye szándékosan találta ki, mert a alma ugye a fejére esett, vagy leesett előtte, és akkor rájött, hogy van a gravitáció. A Tesla szintén ugye nagyjából hosszas kutatásokat folytatott, hosszú ideig ugye elnyomta őt éppen az az Edison, aki ugye szintén ebbe a klasszterbe tartozott, és több mint 1000 szabadalma volt, és alig lehetett átverekedni azt, ugye, hogy a váltóáram az ugye jobban szállítható, és ma mindenki ezt csinálja, de többen emlékszünk az Edisonról, Tesláról, mindenkinek az jut eszébe, hogy jó lenne egy olyan autó, ami ugye Tesla. És vannak akik gyakorlatilag, ja, bocsánat, a Newtont mondtam, a fontán a fejére esett meg, Edison tudatosan találta ki az izzót, és gyakorlatilag ugye több mint 100 éve égne, hogyha el nem rontottuk volna. Na, tehát kicsit összekevertem, elnézést kérek. A színészek vannak itt, meg muzsikusok, akik ugye nyilván spontán, érzelmi alapon találnak ki valami újat, és nem lehet megmondani, hogy miért sikerült neki. Most kérem szépen, a környezetügyben ugye ezek a dolgok, ezek úgy néznek ugye ki, hogy tulajdonképpen régóta tudjuk, hogy nagyon, nagyon egyszerű, hogy megszüntetünk egy problémát. Ugye nem szeretjük például, hogyha kijön az autóból az a gáz, ami megmérgez bennünket, javítunk rajta, elkezdjük, ugye beleteszünk egy katalizátort, kiderül egyébként, hogy nagyobb lesz az üzemanyag fogyasztás, mindig mindennek ára van, finomítgatunk, újra tervezgetünk, megpróbáljuk kitalálni azt, hogy hogyan lehet mondjuk a városokat úgy megközelíteni, hogy megközelítem autóval, aztán átülök a metróra, és ugye van az a rész, hogy újragondolás. Nagyon érdekes egyébként, hogy talán ez az újragondolási szakasz, még rengeteg mindent mondtam volna, de sajnos látom, hogy az időm eltelt, és mégsem akarok. Vitában vissza lehet ezekre térni. De ezt egy megvan az előadás, minden szlájdja megvan, de mint látom, sajnos van egy órám újabban, és ezért látom, hogy befejezem akkor is, hogyha ugye később kezdtem. Tehát gyakorlatilag, ugye, ha megnézzük, érdekes módon ez a pandémia hozott néhány meglepetést számunkra, és az egyik ilyen meglepetés az, hogy amiről azt gondoltuk, hogy nem lehetséges, ez a lelassulás. Ugye, hogy tulajdonképpen elértünk egyfajta lassulást. Ugye az emberek ugye otthon voltak, nem töltöttek időt utazással, tanárként én is online tanítottam, de rengeteg ember elkezdett ugye home office-ból dolgozni. Egy csomó dolgot átgondoltak. Ilyen volt PhD hallgatóim, csináltak egy kutatást, és megállapították azt, hogy rengeteg háztartás átesett egy energia racionalizáláson, mert az emberek rájöttek végig gondolni, hogy hogyan lehetne a számláikat gyakorlatilag csökkenteni, otthon voltak, és kitalálták, és megoldották ezeket a problémákat. Megpróbálták azt, hogy miért van az, ugye, hogy a hűtőszekrényt telerakom felindulásból átgondolatlanul, és akkor lejárt szavatosságú élelmiszereket kidobálok belőle. Tehát lelassultunk egy kicsit, és tulajdonképpen ennek voltak kedvező környezeti következményei. Érdekes módon volt egy része a dolognak, amit viszont ugye mi mindig ugye emlékszünk rá, hogy azt mondtam, hogy a David Pearce ugye ezt a stock gazdaságot kell átalakítani, flow gazdasággá, ugye, ami azt jelenti, hogy a megosztó gazdaság, ugye, tehát megosztjuk az autót, megosztjuk a mindenféle háztartási gépet, ugye ezt a gazdaságot kellene ugye előtérbe állítani, és nyilvánvalóan nem működik, mert az emberek elkezdtek félni egymástól, senki nem jutott eszébe beülni valakivel együtt egy autóba,
annyi tesztet nem lehetett bemutatni, amennyi kellő biztonságot nyújtott volna. És ez visszaigazolódott, ugye ez egy reprezentatív nagy ugye kérdői volt, visszaigazolódott, hogy ezek a sárgák, amiket látnak, hogy tulajdonképpen ez a bizonyos sharing economy, ez visszafejlődött, ugye a Airbnb egy csomó cég ugye nehézségekkel küzdött a Covid miatt, de a saját életterünk, a saját környezetünk, a munkahelyünkön rengeteg olyan racionalizást hajtottunk végre, amelyik tulajdonképpen ugye jobbá teszi a világot. Hát ennyit tudtam elmondani rengeteg szlájdomból, és ezt ugye a körkörös gazdaságról annyit mondanék befejezésül, hogy rengetegen azt hiszik, hogy ez egy hulladék gazdálkodás, és még inkább azt hiszik, hogy mondjuk a csomagoló iparnak fel kell használni a saját hulladékait. De nem, ugye a romboló ugye azt jelenti, hogy néhány beidegződést, ostoba beidegződést ugye le kellene tudnunk győzni, és ezek közé tartoznak olyan egyszerű dolgok is, hogy fizessen a szennyező mondjuk, ugye? Fizessen a szennyező elv alapján magyar falvakat ugye totálisan kinyírtuk, mert megfizettetjük azzal az emberrel, akinek nincsen jövedelme, a szemétszállítást, a szennyvíztisztítást, a víz előállítását. Méretgazdaságossági szempontból ezek a falvak alkalmatlanok arra, hogy ezeket a szolgáltatásokat fedezzék. Nyilvánvalóan, hogy meg kell törni, szét kell rombolni ezeket a beidegződéseket, ha azt akarjuk, hogy jobb legyen. Nem igaz az, hogy a csomagolóiparnak kell felhasználni a csomagolási hulladékot. Nem valószínű, hogy jó az, hogyha ezekből a PET-palaszkokból élelmiszercsomagolásra alkalmas PET-palaszkokat csinálunk. Az egész gazdaságot kell körkörössé tenni, ami azt jelenti, ugye, hogy a horizontális kapcsolatok tömegére van szükség ebben a rendszerben. Merőben újra kell gondolni a szabályozást, merőben újra kell gondolni, hogy hogyan képzeljük el a jövőt. Útmutatásul csak azt tudom mondani, hogy valószínű, hogy a David Pearce-nek az elején igaza volt, tehát, hogy szét kell választani, és ugye ezt a bizonyos, hát még itt szerettem volna, hogy itt vagyunk Kőszegen, ugye csináltunk itt egy ilyen projektet, de ezt már többször elmondtam, és most szeretnénk egy hasonlót csinálni a sziget közben is, ugye, hogy valószínű, hogy odáig kellene menni ebbe a bizonyos romboló gazdaságba, hogy például a kokáért meg kéne gondolni, hogyha nem volt a Dunának főmedre, akkor, és csináltunk egyet, akkor most minek van neki, hogyha egyszer már nem használjuk. Mi nem hagyjuk a természetet ott, ahol hagyhatnánk a természetet. Miért nem gondoljuk azt egyébként, hogy mondjuk lehetne egy ugye primőr árú termelő paradicsom a sziget köz, mert ott van a víz, és a többi. Azért nem, mert már van ott valami, vannak ott emberek, akiknek az életmódja másmilyen, és nem akarják megváltoztatni. Tehát a kreatív romboló innováció azt jelenti, hogy lehet, hogy le kell rombolni valamit, ami fáj, átmenetileg, és utána teret ad annak, hogy valamilyen olyan fejlődés jöhessen létre, ami az embereket boldogabbá teszi, gazdagabbá teszi. Köszönöm a türelmet. Kiváló, köszönöm szépen.